Egy szaftos bakonyi szelet minden vasárnapi ebéd fénypontja, attól függetlenül is, hogy ki hogyan készíti. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma bakonyi szeletet fogok készíteni, szóval ha szeretnétek megtudni, hogy én hogyan készítem, akkor tartsatok velünk! Kamerán kívül felszeleteltem és sóval, borssal kikloffoltam nagyjából 1 kilónyi sertéscombot, amit most lisztbe forgatunk. Majd egy felforrósított magasfalú edénybe tesszük, amibe pár evőkanálnyi olajat öntöttünk. Mind a két oldalukat pár perc alatt elősütjük, nem kell készre sütni, csak hogy kapjon egy kis színt a húsi. Ha az összes húst elősütöttük, akkor 200 g csíkozott békönt borítunk a lábasba, és addig sütjük, még egy kicsit megpirul, a zsírjának a nagyja pedig kisül. Ekkor hozzáadunk 2 nagyobb fej, apró kockára vágott hagymát, és ezt is egy kicsit hagyjuk pirulni. Ha már üvegesre dísztelődött a vörös hagyma, akkor hozzáadunk 3-4 geresz zúzott fokhagymát. Elkeverjük a többi hozzávalóval, és pár percig hagyjuk együtt sülni őket. Ha ez megtörtént és szépen összepirult minden, akkor hozzáadunk nagyjából 400 g szeletelt csiperkegombát. Kicsit forgassuk át, majd hagyjuk, hogy összeessen és elfője a levét. Hozzáadunk 2 fej kockára vágott paradicsomot és 1 darab apró kockákra vágott paprikát. Ízlés szerint sózzuk és borsozzuk, és alaposan összekeverjük. Én többször is meg szoktam kóstolni, és utána sózok vagy borsozok, hogyha szükséges. Felöntjük nagyjából 4-5 deci vízzel, és adunk hozzá 2 púpos kiskanál piros paprikát is. Adunk hozzá 2 kiskanál édes paprikakrémet, és ízlés szerint 1 kiskanál csípős paprikakrémet, de ez akár el is hagyható, hogyha ti nem szeretitek a csípőset. Ha már forró a szaft kezdemény, akkor belerakosgatjuk a húsikat, amiket korábban elősütöttünk. Lefedve addig főzzük közepes hőn, amíg teljesen meg nem puhul az összes hús. Közben elkészítjük a habarást, amihez 400 g tejfölt és 4 evőkanál lisztet csomómentesre keverünk.
Ha a húsok megpuhultak, akkor még egyszer utoljára kivesszük őket és kicsit félretesszük, míg egy merőkanálnyi levet a habaráshoz öntünk, és azzal is alaposan elkeverjük. Ezután beleöntjük a habarást a paprikás szaftba, és alaposan elkeverjük, figyelve, hogy ezután már ne hagyjuk magára, mert könnyen leéghet. Pár perc után, mikor már elkezdett visszamelegedni a szaft, akkor érezhetjük, hogy el is kezdett besűrűsödni. Visszarakosgatjuk a húsokat a már besűrűsödött szaftba, közben pedig elkészítjük a köretnek való tésztát vagy nokedlit. Ezután lekapcsoljuk alatta a hőt, és tálalásig fedővel lefedve pihentetjük a bakonyit. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommentáljatok, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó főzést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!